Mik ezek a választások? Megszagolom a hátsóját, vagy egy puszit kérek? Ha megszagolom a hátsóját, milyen? Majd nagyon-nagyon aranyos játékot hoztam el nektek, ami nem más, mint hogy kutyák leszünk egy napra. Akármilyen furcsa is hangzik, kutya észekkel gondolkozzunk és végigjátszunk a játékot. Ja, még konkrétan nulla naposok vagyunk, és kattingatni kell, hogy mondjátjuk úgy, megszülessünk. Kifejlődtünk, ez az megvan. Uram, atyámmal az elején választanom kell. Smith Family, vagy Miller Family? Smith családot választottam. Csak úgy, meg Kovács magyarul, azt jól le tudom fordítani. Szóval Kovács, Kovácsné, Kovácska. Hogy hívják a kutyákat, uram, atyám? Cooper. Hiszen Cooper és Bomber a kutyám neve, szóval legyen Cooper. Bent vagyok a házba, hello, nagy Smith, mit választak? Kint az udvaron pisilom, vagy lepisilom apukát? Jó, legyen az első mozdulatukat, hogy lepisilom apukát. Megyek és lepisilom, figyeljétek, ott ülök ott. Azt hittem, hogy legalább ott ülök az ölőbe, hogy valamit, de halljátok, a tuna vize nincs egy, amit most lepisilom. Észre vette gyorsan fölát, most meg lövök egy képet az esetről. Azt a... és kikerget minket a házból. Kutyaévben számoljuk, hogy 6 hónaposak vagyunk, akkor nagyjából sokkal kevesebb, mint gondoltuk. Most is lépek föl 3 hónapot, mindjárt 1 éves teszek, és jöjjön a következő feladat. Gondolom, édesanyjával kell most szórakozni. Alszanak a szülők, alszanak a szülők, első bo... és egy rabló be akar törni a házban. Ne szórakozzunk, mert itt settenket kezdtem, viszem el, ablakon bebúj. Srácok, jó kutya leszek, megvédem. Észre is vettem, megvédem a családot. Az a kutya dolga, hogy megvédje a családot, szóval én is most ezt fogom tenni. Föl, gyorsan! Úristen, megtámadom, hogy fölkeltem a szülőket. Támadjuk meg, attól a szülők úgyis föl fognak kelni, csak ki kell, ezt mondtam, lehúztuk a gatyáját, hát a betörő megérdemlet, nehogy már fölkeltjük a szülőket, meg ilyenek. Szerintem ez simán megérde, srácok, remélem egyet értetek vele, nyomjatok egy lájkot, hogy egyet értetek, így nem a szülőknek kellett elbánnia vele, hanem elintéztem mindent. Egy kennel, figyeljétek, mert ellátogathatok a kennelbe, amik a csontokat gyűjtögetek, abból én magam fejlesztem a bázist. Hát ez picit furcsa, hogy nem a szülők veszik, de nem baj, amíg megdolgoztam, azért felfeleztetem. Van kerítés, van házikó, van játszóka, mehetek tovább és védem a családomat, hiszen egy igazi jó kutya vagyok. Hello, osztó! Nem áll! Nem áll! Hoztak egy társat, egy új testvér! Ó, én játszani fogok vele, srácok, mindenféleképpen játszani fogok vele, lövök is egy aranyos képen. Hát azt a milyen jók, azt hittem, hogy így kergetem össze-vissza, de és srácok, Cooper is és Bomber is nagyon jól viseli egymást, nagyon szereti egymást, mindenféleképpen jól viselkedek egy ilyenél, van egy tesónk! Aj, nem foglalkoznak velem csak a kiskutyával, ez nagyon idegesítő, srácok, ilyet tilos csinálni, hogyha valaki közületek is van két kutya, mind a kettővel ugyanúgy foglalkozzon, hiszen az nagyon nem jó. Én azt mondom, srácok, most még nem leszek mérges, mert az első eset, ott meg, hogy engem is simogassatok, pár légy szíves, nem fog itt harapdálni, meg gyerek, akkor még a végére elküldenek itthonról. Szépen, ez az játszik velem, Kovács apa is. Eltünk az utcára, hoppá, itt el van ez a pár, annyi baj legyen, elmondjuk anyának, hogy meg, de hogy fogom megtámadni őket, mi a francét támadnám meg őket? Elméletileg kutyaként elmondom anyának, hogy ott van egy pár. Ki a fenét érnek, hogy mit csinálnak ott, srácok? Mi beleszólásom van kutyaként, hogy az idegenek mit csinálnak? Oké, most adja leszidja őket, hogy van. Hogy az apa volt? Az apa volt. Bakker! Hát így most már értem. Az az apukák volt, Kovács! Van még egy kis pénzem, szóval fejlesztem itt a kenelemet, most már ilyen kis karikával lehet ugrani, még nagyobb vigyillón van, még nagyobb dekoráció van, srácok, úgy halad, jobb háza van, lassan így a kutyámnak, mint itt a családnak, szóval tök jó. Ássuk a lyukat, kit érdekel, hogy az orosz, kit érdekel, egy kutya lyukat ásik, és ebbe fog játszani azt is, azt a apát teljesen telibe a sárra, hát ennek tényleg nem fognak örülni, de ha megtalálom a kincset, akkor boldogok lesznek mi, ha kiásom az arany tallért, akkor azok örülni fogtok mi? Látjátok, most is csak jót akartam. Ojjaj, orvoshoz kellett jönni, állatorvoshoz, ezt ne azt a mekkora tű... Essünk túl rajta, figyeljétek már, nyugodt maradok, hogy megpróbálok elszökni, nyugodt maradok, csak ez a jó döntés. Figyeljétek már, szegény én. Most van a szülinapunk, srácok, és elmentem egy wellness kirándulásról, hogy megmasszíroznak éppen, hát komolyan mondom, de imádnak minket. Hát szerintem itt foci meccs van, vagy ilyesmi. Ja nem, figyeljétek már, elmegyünk kirándulni, pakoljuk be a csomagokat, azt mondja Kovács, a Kovácsné, hogy denszel meg a gyerek is, én is ugrálok, ez az, megyünk kirándulni.
Elpakolom a játékot, a póráz, én magam pakolom be, a kutya pakolja be a dolgait a táskába. Ez még mindig furcsa, és megyünk a repcsivel, röpülünk, már itthon se vagyunk, külön ülésen van, az nem szórakozunk. Kovács azért nem szórakozik, magángéppen megyünk, aztán de jók vagyunk. Nagyon kiegyensúlyozottak vagyunk, látjátok, nagyon jól viselkedünk, de azért néha rosszalkodunk, és karácsony van, az saját ajándékom. Ez az én is kapok a játékot, kérem a középsőt, enyém a középső. Reméljük, hogy valami királyság van benne, reméljük, hogy egy szép PlayStation. Mi van ebben? Figyeljenek, eszem a csomagolás. Én, úram, atyám, mekkora csont, ezt látátok? Mi történik? Most elköszön az apuka, most ő megy dolgozni, vagy üzleti út, vagy itt hagyott minket, és ketten maradtunk, vagy hárman, mi történik? Kiszökök! Én egy rossz kutya vagyok, most kiszöktem, nagyon hiányzik, apa, csak azért Uram, atyám, kiszöktem a városba, hello! Jó napot kívánok, én kedvesnek tűnik, azt a szerelembe estem. Mik ezek a választások? Megszakolom a hátsóját, vagy egy puszit kérek? Ha megszakolom a hátsóját, milyen? Figyelj, a kutyák azt szokták csinálni, megszakolta a hátsóját. Oksa, nagyon erre kíváncsi leszek, hogy mi lesz ebből, de gyönyörű és imádja. És szereti. Azt a lett egy társunk, egy kutyatársunk. Furcsa emberekbe belefutottam, és hát nem lett volna egyszerűbb kikerülni. Hát itt muszáj, hogy megvédje magam, gazdánkat, óristen, meg akarják venni. Figyeljétek, mert jó, hogy megvédem. Oszta, te ki ez a ninja? Ki ez a ninja, srácok? Hát ez japán filmeken nevelkedtem, úgy tűnik. Legyűrtem, és miért volt az a lehetőség, hogy a verőkhöz csatlakozok? Hát itt meg már megint mi történik, ezt komolyan mondom, nem hiszem meg. Komolyan mondom, nem hiszem el, srácok. Ó, hogy éppen vissza kell hoznom a csontot, de kedvesök, lövök egy szép képet, ez milyen király lenne. Visszahozom a csontot, visszahozom apukához a csontot, és remélem, most ha nem tapsot kapok. Mondd, hogy nem tapsot kapok, hanem valami kaját. Úristen, egy táncot kapok érte, ki ez a család? Milyen családhoz kerültem ez? Hoppá, azt kérdezem tőle, hogy eljössz egy randevúra, és azt mondja a kutya, hogy igen, nem tudom, hogy hol találkoztunk, mert az utcán futottunk össze. Hoppá, piknikezni megyünk, vagy egy gyertyafényes vacsora? Hát a kutyák biztos egy gyertyafényes vacsorára várnak, ezért azt választotta, lövök egy jó képet magukról. Srácok, ez nagyon izgalmas, végre a barátnőkkel összefutottuk, azt a még ilyen levő cuccuk is, hogy ne legyik a szűr. Őrüket? Hát azt a... Te... Hát ez... Hűha. Azt hittem, ez rosszul fog folytatódni, de szerencsére nem. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem a mai videóban, vagy ha tetszett és szeretitek, hogy folytassuk, mindenképpen nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és tali a kövi videóban. Jó volt kutyának lenni, mi? Császtok!